szkennelő is. Igen. No, jelentem. Egy olyan helyen fúrtam, ahol ez a csodálatos szerkezet azt jelezte, hogy nincs áram. Látszik, hogy bent világít a villany, ez oda megy be. És semmit nem jelez, nem jelzi, hogy van benne 220, semmi az égvilágon. Följebb, ahol nincs semmi, ott meg csodálatosan jelzi. Az a szerencsém, hogy alul és fölül fúrtam el. Kérem, javítsák meg a készüléket.